Gyerekek, itt a második csuka. Szevasztok gyerekek, üdvözlök mindenkit a csatorna partjáról. A mai horgászatban pontyozást fogtok látni, ami nem adta be idáig, viszont sikerült egy szép csukát fogni. Ebben a videóban ezt fogjátok látni. A kanál és partjáról jelentkezek megint. Nem fogom elmondani, hogy hol vagyok, bár a szemfülesebbek úgy is tudják, mert nem szeretném azt, hogy megjelenjen itt mindenki, aztán elkezdjen csukázni, lerabolni a vizet. Szóval, ja, ezt fogjátok látni. Jó szórakozást kívánok a videóhoz. Na nézd csak, babó. Ez pont jó. Csukár.
Az elég elvitte, csak el voltam bambulva. Szerintem nagy a csaliha. Basszus a szúnyogok. Mi? Kapás volt az is. Nézd csak, nézd csak. Na mi van? Várjál. Leteszlek most, jó? Mert az úszót viszi. Csá. Látod, ez maga? Ott lesz rajta, figyelj. Meg kellett volna rántanom rá. Elkúrtam. Hopp. Megvan. Hozzad. Jó lesz. Megy a videó. Videózzál már, Léci. Aha. Itt van. Hú, az. Szákos idős. Ezt most jól csináltam, ott van a szája szélébe. Azt a kurva ez is. Megy a videó. Gyerekek, itt a második csuka. Brutál nagy az is. Nem kell. Megy a videó. Gyerekek, itt a második csuka. Brutál nagy az is. Segítsek? Nem kell.
Megy a videó? Kiakadt a kis hal. Nem baj, megy a videó? Megy. De szép. Hoppá, szágba. Kiengeded a felkapókat. Aha. Hú, Tessék. gyerekek. Brutális. Megfogja a botot. Nagyon boldog vagyok. Hú. Mindjárt megmérjük, de ez most megy vissza. Úgy látom, nem nyelt el. Hál' Istennek. Hú, gyerekek, ezt nézzétek. A teljes hossza 77 centi. Brutál szép. Őt most meg tudtuk szabadítani a horogtól. Itt a szomszédban van egy horgász. Az ő segítségével köszönöm szépen neki. Téged. Gyerekek, megy is vissza. Kis csuk ez. Csak még próbálom éleszgetni kicsit. El is úszott. Nagyon boldog vagyok. Hú, gyerekek, a második komoly csuka az évbe. Adjatok egy pacsit. Látjátok a csuka foga, hogy szétrágta. Na ezért kell egy normális előkét használni. Na gyerekek, ennyi lett volna ez a mai videó. Még egyszer nagyon szépen köszönöm Lecsó bácsinak a szákot. Innen is egy pacsi neki, ha nézi. Ebbe a szákba sokkal könnyebb volt beletenni egy közel 80 centis csukát, mint a kis pillangóhálómba. Szóval, ja, gond nélkül sikerült. Ha tetszett ez a videó, mindenféleképpen dobj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára. Folyamatosan jönnek a tartalmak, nézd meg lent a TikTokot, a Facebookot, oda is érdemes csatlakozni, mert mindig teszek ki képeket, kis videókat. Meg ha nagyon csípő a búrámat, és tetszik, amit csinálok, akkor légy csatornatag. Hát igazából ennyi. Legyetek jók, vigyázzatok magatokra, görbüljön mindenkinek. Szevasztok!